Borjumáj saláta koszorúban tálalva, lila hagymával, retekcsirával, piros és zöld csilipaprikával, és most jön a kóstolás. Hozzá a papi megkóstolja a vaslapon sült borjumájat. Nagyon finom, készítsétek el ti. Borjumájat fogok sütni vaslapon, tengeri sóval. Frézia salátával, lila hagymával tálalom. Olvasszunk fel vajat a vaslapon. A félig átsült, megfordítjuk. A májat megfordítjuk. A megfordítás után tengeri sóval sózzuk, enyhén borsozzuk, fokhagymát reszelek rá, a reszelt fokhagymával még átsütjük, ecetes frézia salátán tálalom, tányér közepére helyezem, lila hagymakaриkákkal megszórom, friss zöld és piros csilipaprikával dekorálom, kúp káposzta salátát fogok készíteni ecettel, tengeri sóval, fűszerköménnyel. A káposztát szépen vékonyra felszeletelem. A káposzta salátához finom ecetet adunk, egy kis petrezselyem zöldet, fűszerköményt, tengeri sót, hideg vizet, 10 csepp stevia édesítőt, mert én cukrot nem eszek. Retekcsirával dekorálom. Elkészült a borjumáj borsosan, fokhagymásan, tengeri sóval. A papi megkóstolja a borjumájat, nagyon finom pohárra sütve, retekrüttyel, csilipaprikával, lilahagymával, frézia salátával tálalva, hozzá klasszikus káposzta saláta. Egy finom, ízletes étel. Készítsétek el ti is. Elemér Farkas, a TikTok papi,